nem lenne ezen a pénteki napon edzése a megyebajnokság második osztályában szereplő Tolna VLC-nek. A játékosok azonban közkívánata újra összejöttek, hogy a műhűvesen egy jót focizzanak egymás ellen. Igazából lehetne az, hogy mindenki a meleg szobába üljön otthon ilyen időben, de most is ennyien vagyunk edzésen. Igaz, hogy csak focizunk, de akkor is. Tehát a négy edzés lenne, azt is vállalnátok? Szerintem igen. Mint ismeretes pénzügyi, de inkább morális okokból visszaléptek tavaly a megye egytől, és úgy gondolják, azzal szolgálják igazán a helyi focit, ha felépítenek egy 90%-osan csak tolnai nevelésű, illetve ide kötődésű játékosokból álló csapatot. Nem mással, mint a tolnai focihoz edzőként, játékosként ezer szállal kötődő Izsák Géza vezetésével. Időközben hazajöttek a Faddon Bogyiszlón szereplő játékosok, a nevek, az oldosok, mint például Lednecki, Pál, Ahilesz, Bildhéber, Pap Milán és a többiek, távoztak más, magasabb osztályban szereplő Tolna megyei csapathoz. Az amatőr élet Tolna VLC köszöni szépen megvan a megye kettőben. A meccseket sorra nyerve a mezőny egyik meghatározó, a második helyet elfoglaló csapata az övék. Egyrészt növekedett a nézőszám, ami egy nagy óhajunk volt, illetve rendkívül közösség alakult ki itt a csapatban. Mindenki tolnai kötődés, és így lehozták a családtagokat, ismerősöket, rokonokat, és így ezért egyre több nézőnk lett, és népszerűbb lett így a labdarúgás egy kicsit itt a tolnai berkekben. A Bonyhádbörzsöny uralkodását a megye kettőben akár ez a tolna is megszüntetheti. Igaz? A tabella élovas nagymányok is erre pályázik. A rangadók rangadója lehet a tavaszi nagymányok tolna összecsapás, ami akár a bajnoki címről is dönthet. A Bonyhádbörzsöny már 8 ponttal le van szakadva, a Madocs csak 9-el, 10-el mögöttünk vannak. Én úgy elmondom, játékerőben is ez a két csapat, aki magasló a megye kettőben. Azt a pénzt, amit a megye egyes élcsapatként a játékosok havi dotálására fordítottak, ez ugyebár milliós nagyságrendű összeg, azt az utánpótlás nevelésbe fektetik be. De azért igyekeznek olyan ösztönzőket, természetbeni juttatásokat adni, amivel el tudják ismerni a jó egyéni és csapat teljesítményt. Megvannak a motivációs eszközeink, és összejövetelek, közösségi dolgokat tartunk, amivel a hangulat jobbá válik. Tulajdonképpen a pénz nem akkor a szerepet játszik, de ha a csapat úgy fog szerepelni, azért valami jutalmat fogunk juttatni a gyerekeknek. A tolnaiak egyik szeme sír, a másik nevet. Örülnek annak, hogy jó néhány játékost adtak fel a Paksnak, Vas Gábor már az NB1-es csapatban is bemutatkozott, és több itteni nevelésű gyereknek van erre esélye. Ám amiatt van hiányérzetük, hogy nem kapnak vissza játékosokat. Ez nem feltétlenül tekintünk negatív erre a dologra, hiszen ott van a Vas Gábor, aki innen indult ki, és most már ugye többször helyet kapott az NB1-es keretbe is 17 évesen. Tehát ezeket büszkén nézzük azért mi is, hogy innen induló játékosok jutottak, és nagyon sokan nagyon jól szerepelnek, tehát óriási tehetségek, és valószínűleg látni fogjuk a fiatalabbakat is az NB1-es keretekben. Egy kicsit az a probléma, hogy akik nem viszik annyira, azok nem kerülnek vissza általában tolnára. Tehát ez az életrendje. Nem csak tehetségek, hanem jó nevelő edzők is távoztak, ami miatt már jobban fáj a tolnai vezetés feje. Most, akik foglalkoznak a gyerekekkel, ezek is nagyon ügyes fiatalok, nagyon oda tesznek mindent igazából, nagyon elégedettek vagyunk a munkájukkal, de ők kevesebb tapasztalattal rendelkeznek, nyilván kevesebbet tudnak átadni a tudásukból is. Majd meg fogják ők is ezt szerezni idővel, de hát ez mind jó néhány évbe fog telleni. A padról visszatérők egyike Baros András, a hasznosan és eredményesen játszó középpályás, a csapategység igazi szimbóluma. Rengeteg edzés, amit csinálunk. Heti háromszor edzünk, vagyunk 15-en, 16-an igazából, ami bajnokság végére fog szerintem kijönni ez, hogy ennyien edzünk, és ennyit meg ilyen minőségbe, kondícióba, abban jobban fogjuk bírni. Ha csak második vagy harmadik lesz a Tolna VLC, senki sem lesz elégedetlen, és a csapat gerince úgy tűnik megmarad. Azért ott van a fejekben, ha egy mód van rá, legyen bajnok a Tolna a megye kettőben.